menjetek. Vigyázzunk. Na jó. Menjél is. Pedig én is kések. A jogosítva, hogy bejöjjön. Ez az évben egyszer minden Mikulás feljogosít arra, hogy törömbölésen bejöhet. Ezek én vagytok. Ja, mert nem lehet osztanák ajándékokat, az igazság, hogy az énekelni kéne. Különben merés lesz magyarulnak. Lehet választani, hogy énekeltek, vagy kapit. De most akkor is Szeretnék a hullafejnek. nagyobb leposzolva, hogy reggel. Nem vették. Igen, igen. Teljes fehér hulla. Hát nem fogok érni, hogy Az a helyzet, hogy énekeljenek, mert a Mikulás beépítettek, szépen énekeltek, jó arra. Több énekeltünk a Marseille-t is ilyen helyet. Hol megy a széló, meg uraim? Lehet a mennyből az angyal is, csak legyen. de ne esásra megassatok, mert úgy nem lesz belőle semmit. Hullapegyes. Figyelj! Tanár úr is énekel. Hullapegyes fehér ló, jöjjek eszmesé lapó, minden gyerek várva vár, világének kapja szám, atyákodva minden jó, bizonyosan nagyon jó, jöjjön hozzánk, várunk rád, kedves Kati, szép neved van. 4 betűs, 4 cikket. Élekből hanyasra állsz. Na. Jó kérdés. Jó, hát én csak jó kérdést tudok föltenni. Oda mosologjon ott a kamera, Isten bizony. Nézd egy picit rá. Ezt az etióp gyerekeknek küldjük ezt a mosolyt, ezt kimerevíti, és képes lapon fogják árulni az éhező gyerekeknek. Meg kenyére nincs pénz, egy képes lapot még meg tudnak venni. Ez csak a mosolyé volt, Isten bizony. Köszönöm szépen. Legyél boldog. Te ott, abban nagyon szép csekit van, várjunk ki részletesül a fotóra. Jaj, ez jó. De látom, te elég megnőttél, meg szép izmos gyerek vagy. Neked énekelned kell. Bizonyán. Valami szépet, nem kell a Mikulás, hogy valamit, ami a kedvenc mond. Na, de komolyan, odafordul, közös. Kamerába. Kamerába beszél. Fehes, fehér. Hangosan, állj előre, ne süket az a szemüveges gyerek, azért van rajta a szemüveg, mert süket. Hangosan. Hangosan. Fehes, Ne mert aki nevet, az ide ki fog jönni és beáll a sarokba. Na. Menj el hozzánk télapó, minden gyermek várva vár, vidám, fiatal, sokanyrakodban minden. Piros. Alma vagyok.
Jöjjön! Na jó, egy kis tapsot. Köszönjük! Te jössz most, a puci, gyere! Gyere csak, Azt nagyon kell várni, mert nem hiszi oda. Én etióp gyerekek nem tudnak viccet. Most jöttem, mondom, hogy megyek. Viszek nekik száraz kenyeret. Mert maga, nézzél a másik oldalon. Jó, Nem ott a másik oldalon. Na, megmondom, hogy valami Móriczkás viccot, biztos tudsz, tesód a Móriczka, nem mondtál. Nem mondtál, te csak egy jó módul. Nézd a Krampuszot, látod milyen viasz még? Na, játsszál nekem, akkor valami játsszál. Halom és tényleg halom. Na, játsszál azt, hogy amikor megyünk rá. Kiasztal a képet. Halom és elmondtál. Na, játsszál azt, hogy egyébként mindenki azzalja. Jövünk a reklám. Van, jövünk a reklám. Gyere, nem fogod csinálni? Nem baj, akkor egy meglott kapsz, és ülj le gyorsan. De könnyebb viccet mondani. Hát kell az a génodod. Tessék. De nem tudok így. Akkor palongésen. Jaj. Nem csinál. De maradjunk meg. Nem, aztán nem kapodnak, hanem próbálkozunk. Na most mi van? Hát most itt ülünk 30 ellen, mindenki ismert téged, tudja, hogy ilyen vagy. Most sötét vagy, mint a éjszaka, hogy csinálnak. Na, gyerünk! Pannom és elmondom a délre. Ami sült így eszembe. Ez jó vicc! Húha. Van valakinek ötlete, hogy mi csinálja? Inkább pannom és nem, úgyhogy... Ne, hát megnézzünk még egy változatot. Tessék, kettes változat. Ki a segít? De éljük bele, adod a fog meg a sziklat, csak ezért az Nem tudok pannom ilyesen beszélni. Pannom géga, gyerünk, Jani. Pannom ilyesen? A délboga. Nagyon gyerekek, ez egy sztár, ez még 2 év múlva. Tessék. Kinek kapott még? Tegye fel a kezét. Ajándékot, dalat. Akkor olyan gyerekek, hogy mindenki kapjon, az lenne a legyen. Ki nem kapott még? Senki. Menjetek oda, menjetek meg. Én tudom, akarom megküzdni a tanárnőt. Menjetek, szóljatok befelé. Nagyon köszönöm kedvességű. A szakszervezet azt mondta, hogy valamint nekem csomagolja az éneken. Hát csomag az nekem is van, de... Nem, itt legelől, a szőke itt vigyorog. Halljuk, fiam, mit tudsz énekelni? Nem sok minden. Jó, akkor a hullabeljesnél válaszol. Hullabeljes? Igen. Jó. Kicsikét áldogáljunk már. Nem. Hallgassátok, vagy beszállt a sűrűs. Szálljatok be. Ott van majd, segítsd a Télapó bácsi, fiam. Énekelj. Nem. Isten, jöjjel a kedves téla, Jövök, fiam. minden gyermek várva. Tudom, fiam. Halljuk osztálytól és osztálytól. Kicsit lehet neki segíteni. Játsz, fiam, nagyon ügyes volt. Azt mondtad, az nagyon ott az. Én úgy hallottam, hogy a tanárnő bársonyos hangjáról. Ott nagyon Szép hangja. A tanárnő nagyon sokat használta a hangját, és már alig van benne. Már rosszak voltak. Nem sokat beszél. Túl sokat beszél. Azért egy kicsit, Nem engedi kibontakozni a diákot. nagyon kicsit halljunk egy kis nótát. Melyik nótát ismeri a tanárnő? Tudom, és csak a hullafejhes fehér is. Az is jó. Jól a szományből az anyja. Meg később. Jó, akkor most énekelj el. De elég csak az első. Elejéből. A hangot meg tetszik az? Igen, végre.
Hulla, pejhes, fehér hó, jöjj el, kedves télapó. Ennyi el? Nagyon jó. Ez nagyon szép volt. Tapsoljátok meg! Nem kell félni a Krampusztól, nem ezt meg, csak meg. Tessék parancsolni, Mikulás bácsi. Én azt hallottam, hogy ebben az osztályban van egy gyerek, aki rossz. Mert hallották mások is. Majd gyerek, egy másik széket adjatok a Mikulásra. Jó, Mikulás szépen sem. Szóval, ez a gyerek a darabos Eduard. Álljál föl, Ő az? Ennyire lógnak, hogy gyere, ez is Szép csoport, Mikulás bácsi. nem lóg? Eduard gyerek. Én nekünk van. Ha kell, hogy ne legyen egyszerű a dolgod, álljál pillanat. Most álljál pillanat, addig kitalálom. Hogy mit ér? De Mikulás bácsi most nagyon okos volt, mert ilyen játékos feladatokat csináltak, és elsőnek megcsináltak. Jó, akkor csak egyet kell neki. Na halljuk. Mi lesz az? Énekelj a kedves az érazat. Eduard. Hát énekelj, mert még azt hiszem, hogy gyors volt. Énekelj, de mondjuk meg. Választottál a hullafejes fehér. Azt választotta? Meg azt választotta. Ő jó, persze. Persze, hogy mondjak valamit, a tanárnő szájáról is ne fog hagyni a mosoly. Mert ő is fog énekelni. Hát akkor kivejj az egész iskola Mikulás bácsi. De előtte az Eduard gyerek. Elég sokáig fogsz félelmolálni. Elénekeltem, csak hangot. Nem. Jaj, hát magasabb frekvencián énekel. Kezd bele az éneket, és osztály segít. Ez az. Nem ultra hangon kell énekelni. Azt nem halljuk. Összetartó osztály, segítenek. A leányzó segít neki, úgy hallom. Ja igen, én is a célom. Akkor te is segíts neki. Visszatási fölán, adok neked egy szaloncukrot, jó? Ha nem énekel, azt viszont elkezdesz énekelni. Abba a pillanatban. Énekelj, hogy is van. Hullafejes fejhők, nem húzd az időt, mert nekem a pénz. Nagyon a Krampusz Segítsetek neki, gyerekek. Ki az, hogy még nem tettem, az az igazság, hogy még nem volt meg a mai Norbert verésre is. aki segít, az kap egy ötös. Na? Figyelj, ó, gyerekek, én énekelnék helyettek. Jó, jön itt félrével. Tessék. Legyenek. Hogy is Ilyen jól hívják? lát, nem. Mindenki jól lát? A majoros gyerek, majoros vagy Krizsán, hogy hívják? Krizsán. A Krizsán, az segít. Például kezdődik Hullafejes fehér. Segítek én is. Nem vagy, hogy nem elkezded a játék megvédni. Állj! Folytatja a Krizsán. Kezdjük előre belezvárni. Na jó. Hulla, fejes, fehér, hó, jöjjel, kedves télapó. Mondom, jövök. Minden gyerek várva várni a Nem oda való, való máson legyen. Nem baj, egybenek. Jó, Eduard is kap egyet. Eduard. A pedig Kellene. tudta is, meg nem is. Igen. De azért megcsinálta segítséggel. Ezért most csak rásegítem. Igen, és megdicsértem az illetőt, hogy nagyon szépen mondja a verseket. Nem? Abban az osztályban többen is vannak gyerekek. Igen. Kicsi vagy. Ne nevessetek! Mit képzeltek? Kéremetitek a Mikulást? A széplő.
Ekkora csomag. Igen, Mikulás bácsi fáradt lapföldről. Ez a csövet. Üljön le. Lejött meg a jó. Már Nem jó, most nagyon beljebb. Én ilyenben köszönöm, szoktam általán. Gyere csak ki, fiam! Mit tudsz énekelni? Nem vagy. Én énekelek? Igen. Na, lehetne valami méltányossági alapon valami mást is kérni, ugye Mikulás? Igen, tanárnő is jöjjön ki. Jöjjön tanárnő, jöjjön Én már énekeltem Mikulás. Hát ezt nem hallottuk. Nem hallottuk. Na mi nem hallottuk. Mit tudsz, fiam? Mondjad, mit tudsz? Viccet mondja, egy viccet, amit tetszik öreg Délapó bácsi. Persze, egy jó viccet mondjon el, amikor felüdül a Délapó bácsi a Mikulásba. Mi az? Zsitó egyik filmben megy, másikon kijön és mégis benne marad. Hát honnan tudja? Ez a csákány, nem? Hát ez rossz vicc volt, Mikulás. Is vicc volt, mint egy valami szellemesebb. Ezért kapsz egy betütés, na, egy a macska. Ha jobbat mondasz, kettőt. Na. Ha más tud valamilyen viccet, az Na, ülj le egy a macska. Összesen már itt látunk, mert remegsz. Kes, akkor mondjad, te tudsz ülni. Ez azt mondja ő, gyerek! kellene Mondja, hogy jó viccet kellene. Miért nem lehet? Mit mondjad? Miért nem lehet? Mit tudsz énekelni? Mondta, hogy valami jó viccet. Egy csomag kívántam. Nekem jó hangod van. Te hallom. Énekeljen valami szép. Énekeld a pannongésen. Énekeld a pannongésen. Na. Kulcsát. Ha jól lesz a Veszter 900 is. Ez az. Mindegy. Nem halljuk. Halljuk. Mi az, hogy nem énekel? Ilyen nincs. Pannon GSM, azért van. Ez megér egy szaloncukrot. Mondj el a Humpty Dumpty-t, azt tudja? Humpty Dumpty sat on a wall, Humpty Dumpty. De ne a tanárnő mondja, könnyen, mert ő De hogy mondja. tanulja meg most, jó? És akkor szépen a tanárnő. Erre szeretnám egy mosoly, fiam. Kamerában ez. Az olyan, hogy ez igen, nem? Hát, Halljuk azt a Humpty Dumpty. na, halljuk akkor. Akkor mit tud angolul? Inni. Na jó, mosolyék kapszul, amit az élet. Kikacsoló. Attól félek, hogy ezek ötödikesek lesznek. Na, köszönjük szépen Mikulás! De lehet, hogy még visszajövök ám. A következőre nem, mert akkor ugyanez az osztály leszik, majd egy kicsit később, hogy hangjuk. Ákos! Reppeljünk, hallod? Reppeljünk, reppeljünk. Jó volt? Jó volt? Gyerünk, Délapó! Ilyen Sajnos nincs tovább haladás. Akkor magyarul. Magyarul tudom. Én csak feladom a versenyt. Nem hiszem el, hogy a már elég szégyen. Olyan nincs. Hát, ha mondod a verset, talán kap. Ilyen, anyám tudja, jó lesz? Jó! Nagyon kell a tovább, aki
kell énekelni még az igazgató is viccen kívül. Pedig a Lajos az már régi. Történelmi készfogás az jó, és kezdetől kaptál délapot. Na, hullafejes fehér volt. Hullafejes. Őszintén nem akarok sarolni, de vagy énekelsz, vagy merünk. Úgy megmerünk, hogy morzikától kell. Merünk meg. Na hát akkor adjatok nekem. Akkor énekelj, és demokrácia van. Jó napot, tanár! Szeretne ajándékot, tanár? Hát az még titok, de érte el kéne énekelni a hullafejes fejét. Miért nem? Tessék! Tanár elhiszem a tanárodat, és vissza énekeljen. Éjjel vagy maga? Mindegy, jó, hogy tetszik. Jó. Akkor azt legyen? Jó. Fejhes fehér hó, jöjjön kedves témapó. Minden gyerek várban vár, után ének hangja már. Van zsákodban minden jó. Mi van a zsákodban? Nem tudom. Tanár úr, szeretne ajándékot? Mikulás, fogja meg a szakállamat. Nehogy azt mondja, hogy nem én vagyok az eredeti Mikulás. Tanár úr, el kéne valami szép dalt énekelni. Jaj, hát én Hát tessék visszautasítani, mert jövőre nem jön. De fog menni. Osztályat kis tapsal biztosra, tanár úr. Tanár úr, hullafejes fehér hó, az a legjobb. Minden gyerek ismeri. Másik is elénekelték tanár. Én már nyúlok is a táskába ajándékot, de addig nem mutatom meg végül. Na, osztályok közösen, na, mert a tanár úr egyedül nem. És? Na, ne adjuk abban. Nem, kezdjük újra. Gyerekek. Hullafejes fehér hó. Lássuk most komolyan gyerekek, énekelj már valamit. Tényleg. Na, kezdjük már most végül a miniálmodat, túl vagytok rajta, tessék. Na, kezdjük már. 1, 2, és. Dolgozatok annak írni. Dolgozatot fogtok írni, hogy csinálni neked, én megteszem a Na, 1, 2, és. Na jó, van fél siker az ő ajándékot. Erről az osztályról nagyon rosszat hallottam. Bizonyán. Már is az a kész szélső gyerekeken már nagyon nem. Biztos, hogy a vízgalmat alatt. És tudjátok, hogy tudtok engem kérgesztelni? Énekelni. Hullafejes fehér hó. Kezdjük el, utána a tanárra még vár egy attrakció. Na, 3 rang, aki nem énekel, arra elmennek rampuszok. És akkor én már nem vállalok képút felelőt. Na, én számolok 3-ra, kezdődik én, oké? Te is hátul készít, mert sincsenek tényleg. 1, 2, 3, és! Erre számítottam. Én elő, mind a 4-el. Én elszorkozom. Ki akar ajándékot legyen?
hangolítanom osztályának énekelni kell, ugye? Vedd ki az ügyed, amit konnektorból. Na, most ehhez mit szólsz? Semmit, mert nem szól. Énekelni a fegyetet. Ez az tanárni. Fél szarra cukornál. Komolyan, szaloncukor van? Ó, cukor ehhez! Szaloncukor van, és kap az, ami Csak énekelni kéne. Ez még garantál. Na, 1, 2, 3, és. Na mi van? Na mi van, senki? Most ennyire nagyságok vagytok, hogy most meg semmi. Ez két úriember kiállítanám, az belétek el a karon. Hát most komolyan gyerekek. Poén, itt az egész osztály. Nincs itt senki, csak a tanár. Egy számot nem, akkor is mindegy. Még az, hogy egy éneket nem tudunk elénekelni. Ne csináljátok már. Hanyadikosok vagytok? Másodikosok? És ennyire gyerekesek vagytok? Nem lehet ez. Poén kedvéért kérem szépen, itt meghal minden, már nem értem. Na, te is nagycsávó vagy a szünetben, most meg sem. Na de ez az igazság, nem? De énekeljünk már valamit. Tanár úr véfejével, már megbocsásom, de így van, hozzátok képest mennyivel idősebb, és miért? Kín a kapunál énekel. És nem zavartatta magát, mert énekel. Ti meg itt most játszatok a fejeteket, és nincs ének. Így van. Gyerünk énekelni. Énekelni kell. Adja a tanárul a hangot. Jó, megadja a tanárul a hangot. Adja meg tanárul a jegyzőt. Na. De neked csináljátok meg a összes film kivétel. Figyelj már, eszem az a vállalat, hogy egy kapcsoló alapúságot. Na, énekeljük el most, tényleg elszórakozunk. 1, 2, 3, és... Budapest fehér hó, jöjjel kedves szélapó, minden gyerek arra vár, világének hangja szár. Na mielőtt mit mondottam? Azt de rám dobjuk, ez így nem Fel kéne ülni erre a motorozásnál számra. A Mikulás kapcsolat. És a másik Mikulásra Ki kéne a mert? körtük kell a számát. nekem nem A másik Mikulás örül a tanár úr mögé. Igen, mert örül meg. Én látom, hogy nem fogok hozzáadni ajándékot. Ott a hátsó pacsor van főben. Na, ki szeretne ajándékot? Van sok minden. Minden, ugye? Énekelni kellene, és a tanár úr lesz szól. Ő fog elsősorolni. De hát úgy tudom, hogy a tanár úr most kísérletek, úgyhogy... A Mikulás bácsival már megbeszéltünk, hogy én viccmeséléssel próbálod majd az énekelésemet. Tehát akkor az lesz a megoldást, énekeltek egy nagyon gyönyörű, fú, el tudom képzelni, milyen lesz, de mindegy. És utána majd tanár irányom nektek egy viccet ezért. Oké? Na, akkor hullafejes fejé. Hullafejes fejé. Nagyon itt felkészülünk a viccekre. Az első falba szeretnénk ezt az érvés módon megmondani. Négy hangosan szeretnénk hallani. Három is számolok ének, ha nincs csak... De mindenki poén, gyerekek. Gyerünk. 1, 2, 3, és... Na, jó lesz a nagy lehetőre is. Hulla! Ha énekelünk, akkor nem lesz is
Fantasztikus! Na! Mikulás bácsi levett. Fölkészült meg tisztára. Nagyon készültem, van több viccem is, most nem tudom. Akkor többet fogunk meghallgatni, igen? Az a baj, hogy a fővicces élő. Meghallgatunk kövés egyet. De azt hiszem, hogy azt az egy viccet nem ismeri, hogy sír a csika. De is. Én nem ismerem. Most létezés azért. Próbálom a álljunk ki, nem, semmi, nem megszólalják ki. Oda, de... Csak én is mondtam. Valaki gyorsan, lasz. Álljunk föl, valaki felé. És ma a szakállatot hallja. Beheteljék azt meg. Kapitány, oda megy a unokája, azt mondja neki, hogy miért van neked falában? Azt mondja arra neki a kalózkapitány, azért is, amikor fiatal voltam, belelőttek a lábam és le kellett vágni. Mit? A lábát. A lábát. És aki tudod, ezt nem értem. Mikulás bácsi öreg és nem érek. Nem jól, lássam már. Fiatal volt, akkor te is hallod. És akkor beszélgetnek tovább, azt mondja a unokája a nagypapájának, hogy hát nagypapa, miért van ilyen kampós kezed? Hát azért, amikor fiatal voltam, elharapta a cápa kezemet, és ilyen kampót raktunk a helyére. És nagypapa, miért van csak félszal? Azért, amikor fiatal voltam, beleszállt egy muslinc a szemembe, és még nem szoktam meg a kampót. Azért megértem el az egész osztály, ugye Mikulás társal egy kis ajándékot. Hát, mondjuk be. Mondjuk be. Aha. Látjátok ezt? Gyorsan vegyétek le róla a szemeteket. Ki szereti a Lego? Látom, gyere ide, fiam! Orrodat is tisztítsa, gyere ide! Minek kell a orma? A legjobb. Figyeljetek, nem tudom, azt az almát vegyétek föl! Hát, ha megnő. Dobja meg egyet a lót! Így el. A másik Mikulással. Én jártam. És a része. Nagyon szépen megköszönjük. Szívesen Mikulás bácsi. Yeah. Szeretettel köszöntjük, kiválók! Én vagyok az idősök. Jó napot, kedves család! Szervusztok, gyere! Milyen nap lesz majd, hallod? Szomorú. Tessék mondani, hogy lehet az, hogy két félapú vagy Mikulás? Hívek voltunk, csak ő Köszönöm. Értem. Én nem félek meg egy csárdába kettőn. Fölül én alul. Aha. Most lenne egy probléma. Csak egy, önök boldog emberek, nekem sok van, tessék. Ezt kéne énekelni. Azt nem vállalom, de talán próbálkozzanak. Osztály. Na, a lányok is vannak meg, rúzik el. Gyerekek, hullott fejes fejéró. Megy? Megy akkor? Én nem. Én számolok, jó? Énekel. De nagyon jó.
Oké a dolog? Ajándék is lesz, gyerekek. Sok-sok ajándék. Meg utána a tanár úr is ad egy műsort utána, amitől még nem tud, de én már tudok. Ettől féltem. Na, de csak akkora lesz ének. Oké? Már 1, 2, 3, és... Melyes fehér hó, kedves szélapó, mindenjel megvárva vár, világének hangja száll, hogy jöjjön hozzá. Szokott megkérem, osszanak ajándékot, annak a két gyereknek duplázva nagyon jól csinálták. A tanár úrnak a másik duplás elég kéne fölülni, kérnék majd az osztálytól egy kis tapsot, amikor a tanár úr vezetni fog. Sötét. Tapsot kérünk, gyerekek! Ott már szalszuk rád, mielőtt megromlik. Viszont rászkásra gyere. Viszont rászkásra találunk. Meghalsz. Jó napot, kedves találkozó! Szóval hogy itt már voltatok, csak egy húzzátok körbe a tanul. Jó napot, gyerekek! Kedves találkozó! Menne egy kérésünk. Úgy hallottuk, a gyerekek szeretnének énekelni. Mi jöttünk meghallgatni őket. De ezek már énekeltek kollégák. Akkor most a tanár úr fog énekelni, nem? Nem hallottam, mint a Jó, gyerekek, figyeljetek! Először meghallgat benneteket a tanár úr. Tehát ti hallgatjátok most a tanár urat. De a tanár úr még zongorázni is tudám, csak így zongorál. Ja, kézzel állni a zongorát. Na gyerekek, most kivállalom éneket. Kap valamit. Most kezdjük mondani neked is. Na hát szeretnék hallani azt az éneket, mert verésre volt az igazság. De azért próbáljuk meg a tanár úr. Minden tanárnak megcsináltuk azt, hogy a Mikulás fölugod a hátulra, a tanár előre és teszünk egy tiszteletről. Mikulás a tanárnak. Remélem, hogy nem van a tanárnak. Csak így odaig a... Hát azért nem, most visszafele is kéne, nem? Köszönjük. Hát az oda még meg kell kímélni. Most már még részszarvasok is. Részszarvasok is Talán hallottuk, hogy szeretnek énekelni a gyerekek. Kössük egy alkut, ti énekeltek, utána énekel a tanár. Jó? Oké, hullott teljes fehér hó mind a két félre. Megbuktak fizikában, ezt már mondom. Ne ijedjetek meg!
2, és... Akarjátok hallani, hogy a tanár úr énekel? Igen, Na, de először énekeljetek ki. Na? Megcsináljátok már a csávot. Utána még lesz egy titkos szám, amit a tanár még nem tud, és ő a főszereplő. Énekeljétek, akkor elhullom fejes fehér volt. Na, megyünk kezdve. 1, 2, 3, és! Na most itt elég szűkök lesz. Amikor elindulom veled, hallgass naps gyerekek, és biztosok a tanárra! Nagyon szépen elkezdhetnénk a tanár és az osztály részvételét. Már később vette. Bejennék az osztatot. Játszunk egy olyat, hogy ti eléneklitek a hullapelyes fehér volt, és a tanár meg válaszképp elénekli, hogy jöjj el, kedves Lénokó. Előbb a tanár úr. A diákok halljuk. Én nem is ismerem. Messzire szaladnak. Süt a nap. De most már sokat nevettetek a tanár úrnak annyi nehezítést adunk, hogy a kis polszkuba kell elmenni kell. Jó, inkább a baszki. És a osztály segít neki nagyon. Hullapelyes fehér volt. Jogosítványa itt van? Álljon középen! Szálljátok be! Nyegrán tanár úr, meglátja, ki fog akadni, mi van? Úgyhogy a tanár úrat nagyon látszik már. Most is közben a kormány tanár úr meg élőben. Na, a hullapelyes fehér volt. A figyelmet kérnék az osztálytól is. 1, 2, 3, és... Hullapelyes fehér volt, jöjjel kedves télapó. Ezzel a önszám, tessék, lehet az is. Énekeljék. Na, sétálna. Nem! Én
Viták kéne a járgányunk, tudja? Igen. Itt a műhelyben egy szép nagy kört a télapon fölül maga mögé. És a visszamossuk majd mindent. Már jövünk jövőre. Holnap, hát lássuk a sírokat fönn a percet. Kuruc! Hol találkozunk? Na, azt mondom. Kuruc! Menjél, szívettük el. A hullapályás fehérból kéne előadni. Utána ajándék is lesz. És hogy akarjuk először az osztály, és utána a tanárunk, vagy fordítva? Minden. Ember legyen, Választási lehetőségünk. nincs. Most Vagy ének, vagy verés. Nagy demokrácia van az országban. Jöjj el, kedves élapur, mindent kell megvárva vár, vidám ének hangja szár. ide nézz, hogyha énekelsz. Na. Meg úgy gondolod? Hát, hogy kinézek. De nem lehet rád ismerni. Nem? Egy kis csöndet kérek. Kellő komolyságot az alkalommal. Jaj, van ide nekem írva minden. Én is az vagy. Nem. Az anya, hogy gondolom észrevettétek, de ha nem, akkor most szólok, hogy 3 Mikulás jött az iskolába. Én vagyok a délapú, ők ketten a Mikulások. De aztán, ez azért van, mert a hét elején volt egy úgynevezett MOSZ gyűlés, a MOSZ az a magyar, nem, Mikulások országos szakszervezete. Na azt mondták ott, hogy ez egy nagy iskola, ide sok Mikulás kell. Hát aztán 3 Mikulás az már sok. De a Mikulások jól végezték a dolgokat, ugye? Szerintem, mert ugye én jól végeztem, ti is. És ezért most, meg a kampuszok is, ezért most megérdemlünk egy kis pihenést. Most már velünk még itt a 10 perc, aztán utána csak délután fogtok találkozni, illetve Mikulással, hanem már nem helyes. A vetélkedőn, oda osztályonként 2-2 főt kérnénk, hogy jelentkezzenek. Nagy díjak vannak, nyeremények, szuper minden. Aztán este 6-kor buli lesz, nem a strandon, hanem itt az iskolában. Ide gyertek, mindenkit szeretettel várunk. És most pedig még azt szeretném mondani, mielőtt a zeneiskolások műsorát meghallgatjuk, hogy a következő szünetben ösztöndíj osztás lesz mindenkinek. Hogy ez mi, azt én nem tudom. Ezt írták ide. És szeretném megköszönni még a Mikulás rendezőinek, illetve a napnak a rendezőinek, az 5A-nak ezt a dolgot, 5B-nek, meg az A-nak is, meg a B-nek is, a B-nek főként.
elfelejtettem, mit kell mondani. És most pedig hallgassátok szeretettel a szomszédaink a zenei szakkritika műsorát, de előtte mindent elfelejtek most. Egy közös éneklést szeretnék felszólítani mindenki.